Szeretettel köszöntöm választókörzetem lakóit. Sokak véleménye, az enyém is, hogy Ajkának egyik legszebb részén élünk. Ehhez képest méltatlanul kevés beruházás történik már hosszú ideje a körzetben, amiket manapság adunk át utcákat, azok is sajnos mind zsákutcák, érthető módon, hiszen itt a legkisebb költséggel lehet beruházásokat produkálni. Ennek az időszaknak szeretnék én véget vetni, és komolyabb pénzeket befektetni majd ide a körzetbe. Szeretném, ha minden út, járda és vízelvezető rendben lenne a következő időszakban, mind Csikólegelőn, mind az élmunkástelepen, Bódén és Csingerben is. Kormányunkkal egységesen frakciónk szeretné a munkahelyeket is egyre nagyobb számban megteremteni Ajkán. Új beruházásokra van itt szükség, az ipari park erre kiválóan alkalmas. Vannak is konkrét megkeresések, amelyeket szeretnénk megvalósítani itt Ajkán. Városunk kormányunknak köszönhetően adósságaitól is megszabadulhatott, ezeket nem szabad újra felhalmozni. A mostani városvezetés 100 milliókat készül újra elkölteni a belvárosban ingatlanok visszavásárlására, mi ehelyett inkább az előbb említett beruházásokat támogatnánk, és nem csak a belváros fejlesztenénk, hanem a Csikólegelőt is. Kérem ezért, hogy szavazzanak rám.